Nahalihú, sziasztok, üdvözlet mindenkinek itt a YouTube csatornámon. Az előző videóban itt a legalul látható RFT SK3930-as Magnó Decket mutattam be, ugye ez nemrég érkezett hozzám. Igaz, erről még nem beszéltem, csak szövegesen írtam az előző videóban, ugyanis lusta voltam pofázni, de most ezt is pótolom. Annyit érdemes tudni erről a Magnó Deckről, illetve itt a fölötte színben passzoló tunerről, hogy ezek egy helyről érkeztek, Magyarországon vásároltam őket, korábban egy eladó hirdette egy online aukciós oldalon, egy komplett szetként, tehát Magnó Deck, erősítő tuner, és volt hozzá két hangfal, viszont eléggé messze volt tőlem, és sajnos a hirdetésben kikötötte, hogy a súly méret egyéb miatt nem szeretné postázni. Ezt mondjuk meg is értem, mert a hangfalak egyenként olyan 6-8 kilót nyomtak. Hozzájött még ez a triumvirátus, ami szintén 10 kiló környékén volt, és hát azért egy közel 20 kilós csomaggal nem feltétlen tudnak olyan könnyen bánni a futárcégek, vagy éppen a Magyar Posta, és sajnos erről én le is maradtam, viszont később láttam, hogy az eladó csak bizonyos részegységeit adta el ennek az RFT toronynak, nevesítve az erősítőt a két hangfallal, így hát, mint látjátok, a Magnó Deck és a tuner az megmaradt nekem. A Magnó Deck ugye, meg a tuner, meg hát maga az egész torony úgy, ahogy volt, idehaza egy igazi kis kuriózum, egy kis ritkaság, ugyanis nálunk ezt, én legjobb tudomásom szerint, ezt nem forgalmazták. Ez abból is kiderül, hogy ha egy kicsit jobban megnézzük a tunert, akkor látszik itt a felső sorban, hogy ez CCR URH-s, avagy nyugati URH-s, avagy még jobban lebutítva ezt a kijelentést, fogja a mai URH adókat. Anno idején, amikor ez készült, 1987-ben, ezt onnan tudom, hogy ott a dátum, meg is mutatom nektek, 1987, 11. hó 11-e, november 11, akkor készült, tehát 87-ben nálunk azért még javarészt az OIRT keleti URH volt, 65 és 74 MHz között, Kossuth, Petőfi és barátai írtak rajta. A Danubius rádió szárnybontogatása egy picivel később 88-89 magasságával jött, hogyha jól emlékszem, meg a Juventus, az talán egy kicsit később volt, nem emlékszem már rá pontosan, de a történet szempontjából annyira nem is számít, nem is lényeges. Úgyhogy ez nyugatról származik, az egykori NDK-ban ugyanis nyugati URH volt. Ezt a készülék tornyot magánimportként hozta be valaki, és sajnos, mivel lemaradtam az eredeti erősítőről, így egy másik erősítővel kellett pótolni, de hogyha megnézitek, akkor itt látható, hogy a Magnó az SK3930, a tuner ST3930, és az erősítő sem esik olyan messze a többiektől, a fa alatt, a fától, meg a többi almától, ahogy szokták mondani, SV3935-ös. Ez úgymond a butábbik erősítő volt. A szériában a 3930-as erősítő a Stadia 2030-as végfokot kapott, nagyon szép, tiszta, élethű hangja volt. Ez az SV3935-ös, ez volt az olcsósított változata a toronyhoz, amiből lehetett választani. Ez majdhogy nem teljesen megegyezik a régi S3000-es szériával, a mini torony erősítőjével, nagyon minimális eltéréseket eszközöltek csak rajta. Ez a minimális eltérés leginkább a külső dizájnban, illetve a hátlapi bemeneteken érhető tetten, mint például a lemezjátszó előerősítő, de körülbelül itt ki is merül a különbség. No, pofázásból akkor így hirtelen ennyit, lehet mondani itt, amit a szemünk előtt látunk, képernyőn. Ez egy komplett S3900-as szériás torony, már csak egy lemezjátszó hiányzik hozzá, de ami késik nem múlik, azt merem mondani. Szerkezetileg abszolút egymáshoz illenek, a színvilágról nem tehetek, sajnos ilyen felemás, lehet, hogy valakinek éppen így fog tetszeni, ki tudja. Hogyha nagyon unatkozom, akkor majd esetleg kicserélem a gombokat egymással, hogy ilyen felemás mintásan még jobban passzoljanak össze. No, de igazából
ez a videó, amiről szól, nem más, mint ez a tuner, az ST3930-as tuner. Feltűnhet maga az érdekes szerkezet, mutatom, hogy mire gondolok, tehát ez a rész itt, és ez a kis toldás. Ez nem véletlenül van, ez ugyanis, hogyha megnézzük, akár képről, akár a korábbi videóimból, egy az egyben az ST3000-es tuner, vagyis a kis toronynak, az S3000-es szériás tunernek az úgymond egy az egyben átvett változata, és hogy a 39 centis HiFi szabvány szélességhez úgymond alkalmazkodjanak, a hálózati trafót innen egy toldólemezzel áttették oda, és úgymond kapott egy egységes lemezt a tetejére, úgy, hogy aki nem szedte szét soha, az gyakorlatilag úgy veheti, úgy érezheti, minthogy egy vadonatúj tunert kapott, ami teljesen eltér az eredetitől, hiszen nagyobb, minden szélesebb, biztos sokkal újabb. Nem, az NDK-ban a végső években a rendszerváltás előtt szerettek nagyon spórolni mindenen, és úgymond a meglévő alkatrészekből ilyen kis prolit oldással csináltak egy újnak kinéző másik készüléket. Erre én is csak akkor jöttem rá, amikor szétbontottam. A tunerről túl sok szót nem akarok ejteni, ugyanis ez mindenben megfelel a korábbinak. Ezt már ugye itt bemutattam nektek. Szerencsére tökéletesen működik, az égvilágon semmit nem kellett rajta javítani. Mindösszesen itt azt mondja, hogy itt, ott, amott és ott hátul tisztítást és némi kenőanyag bevitelt igényelt. Igen, kenőanyag, nehéz szó. No, hát akkor kapcsoljuk is be, és meg is mutatom, hogy hogyan is muzsikál, illetve még adós voltam a Magnónak a bemutatásával, és legnagyobb döbbenetemre, bármennyire is koros ez a készülék, azért 1987 nem ma volt, számoljátok ki nyugodtan, hogy hány éve, nem 10, nem 20, sok. No, szóval a Magnó egészen jó karban van, nem nyávog, nem kellett újra szíjazni, és azt mondom, hogy használható. De hallgassuk is meg, azt mondja, hogy a Magnót bekapcsoltam, jöhet a tuner, és az erősítő is tuner állásban van. Annyit még hozzátennék, hogy a kis teszthangszóróim vannak csak rajta, autóból kibontott hangszórók, ezekkel szoktam tesztelni minden új készüléket, hogy ne a drága hangfalaimat küldje el a piklibe. A balansz beállítás az erősítőnél pedig láthatóan jócskán ki van tekerve balra, hogy egyenletesen szóljon a két oldal. Ez azért van, mert az erősítő szintén pár hete érkezett, és még nem volt időm foglalkozni vele, balansz és egyéb beállításokat finom hangolni, stb. Tehát ez olyan állapotban van, ahogy megérkezett és fölhajítottam, a majd meg kell javítani képzeletbeli címkét viselő polcra. De nézzük is meg, hogy mit tud. Magam hajszoltam asztalanul, hosszú éveknek lett ez a vesztő. Az életem csak én mentettem meg, lehet pont én vagyok minden válasz. Ha a józan észre szembe megyek, tudom, akkor is megbocsátasz. Rádióból szerintem ennyi elég. Váltsunk át akkor a deckre, és nézzük meg, hogy hogy működik. A kazettán lévő zenéért nem vállalok felelősséget. Fogalmam nincs, hogy honnan van a kazetta. Ez csak egy tesztkazetta. Persze, mindenki ezt mondaná, de most komolyan, tényleg így van.
egymást a valóság, képzeletben merre jársz, ezer csillag közé vágsz, fényévekről visszajársz, lesz-e új mennyország, netán a pokol kacsint rád, hogyan alszik el a világ, sok-sok hosszú évtár, mi vár ránk? No, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, nézzétek meg a többit is, ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára, és szép napot mindenkinek. Halihó!